Az alapok már a helyükön. Az első kunyhók füstje felszállt a lombkoronák fölé. De egy település még nem válik várossá attól, hogy néhány falusi megműveli a földet. Most jön a valódi próbatétel. Hogyan teremtünk rendet a káoszból? Hogyan lesz a nyersanyagból kereskedelem? A favágóból polgár? A kunyhóból katedrális? A bevezetőben városunk Castle Tribune eddigi fejlődését láthatjátok 30-szoros sebességgel. Az előző részben leraktuk az alapokat, a mai részben pedig elkezdődik az adószedés és az egyre összetettebb termékek előállítása. Mert ahhoz, hogy élhető középkori várost építsünk, nem csak kalapács kell, hanem vízió is. Lássuk, mire jutunk ma ezzel az innovatív városépítő játékkal. Jó, még ezt a Tax Collectort, ezt megnézném, hogy hogyan működhet ez a dolog. Tax Collector, ezáltal lehet majd különböző rendeleteket bevezetni. Na, sikerült elnyomni. Ezek a dekorációs elemek, farm, mészárszék, hol lesz ez a Tax Collector? Ezt nem tudom, kastély, monostor, illetve itt lesznek majd azok, amikkel védekezni lehet. Na nézzük még egyszer. Van itt nekünk ilyen, hogy Tax Collector, csak lehet, hogy én nem láttam. Kébények, ajtók, monumentumok, illetve külső dekorációk. Ó, na várjunk csak, nem így lesz ez, hanem úgy lesz, hogy külön kell nekem építeni ezt a Tax Collectort, és itt van, ez lesz az, na, ez a Tax Office, és ezt kell így megépíteni, és ehhez lehet majd egy ilyen Manor Tower-t hozzáadni. Tehát, hogy akkor ez azt fogja jelenteni, hogyha ezt itt megfaragjuk, akkor itt lehet majd ezt a subbuildinget megcsinálni, és itt lehet váltani, igen, a Great Hall-ról Tax Office-ra. Hát reméljük nem csináltam nagyon nagy hülyességet. Assign a new Tax Collector, ez okés. És akkor innentől kezdve nem Great Hall-ként funkcionál, hanem Tax Collectorként. De valahogy mégsem adja meg nekem a játék, tehát csak úgy fogja ezt megadni, hogyha én építek egy új Manor House-t. Jaj, de kis piszok vagy. Na jó, akkor vissza, mi atyánk. Akkor vissza, akkor legyen ez csak a Great Hall. És akkor építünk egy új Manor House-t. Tax Office. Igen, jó, és akkor még egy ilyen Interior Access-t kell nekünk beépíteni. Interior Access. Akkor most ez így megvan. Ezt akkor megépítjük, és ide, akkor ez a Hewitt, ez majd be fog jönni. Jó, akkor ez a lényeg, hogy ezek a Manor House-ok különböző módon tudnak funkcionálni. Itt közben pedig lehet kővel is fizetni a halért, kaptunk egy ilyen ajánlatot, vagy lehet csak megkapni a halat, és ebben az esetben erre labor influence-et tudunk áldozni. Na most mivel úgyis tele vagyunk kővel, ezért akkor ezt szerintem föl tudjátok halmozni elvileg. És akkor most már lehetne birkafarmot építeni, olyan, ami szövetet készít, illetve olyan, amit ruhát készít. Kell ez nekünk. És erre még 3 napunk van, hogy fölhalmozzunk. Ennyit. Elvileg ez egyébként megvan, mert hogy itt 51 van fölhalmozva, de valami olyan kéne, ami raktárház. Itt fogjuk tudni ezt. Hogyha ide áthordjátok, akkor meg lesz az 50. Itt pedig akkor a kővel lehet ugyanezt eljátszani. Oké, ez sikerült. A 60 pénzünk megvan. És akkor most még ez a 25 kő kéne, de szerintem ez is menni fog. Hű, de erős gyerek, egyszerűen 43 követ bevitt.
És így kaptunk 50 darab halacskát. Akkor ez már nagyon jó. Na, most már csak az adószedőnek kell fölépülni, és akkor már közelebb leszünk a boldogsághoz, meg az üdvösséghez, de ehhez még 12 darab deszka kell nekünk, és egy munkanélkülünk van, őt azért helyezzük csak el, például mondjuk ide a carpenterek, vagyis az ácsok közé. -1 a Cledge influence-ek. Ezek ilyen különböző influence pontok, és hogyha jól látom, akkor most legtöbb az a labor influence-ből van. Szerszámból eléggé hiányosan állunk, már éppen csak a minimumot teljesítjük, tehát 15 van, úgyhogy ezt valahogyan akkor meg kéne oldani. Most már nem fog ártani majd szerszámokat is készíteni, és ehhez pedig ez fog kelleni, ez a tooling, viszont ehhez meg akkor már bánya is szükségeltetik. Iron Mining Camp. Ehhez pedig ezt kéne itt kioldani. De ehhez pedig az kell, hogy új területet lehessen, de itt lehet, úgy tűnik, csak az a baj, hogy a pénzben nem állunk túlságosan jól, nem baj, ezt kioldottuk, és akkor jöhet a bánya, a vasbánya. Aztán majd azt hiszem, hogy szénbánya is kell a szerszámokhoz. Az étel változatossága, tehát a változatos ételek lennének a fontosak, hogyha legalább egyet le tudnánk rakni, ami már feldolgozott étel, az jó lenne. Ahhoz, hogy feldolgozott ételt tudjunk termelni, ahhoz viszont tudja, hogy ki kell fejleszteni még valamit, akkor megint progression fül, és igen, szerintem a disznó az refined food resource, tehát az már feldolgozott étel lesz. Egyetlen egy problémánk van, baromi messze van mindegyik disznó. Csak úgy tudnánk ezt megoldani, hogyha még ezt a területet is kisajátítanánk, de az bizony pénzbe kerülne, nem kevésbe, mert hogy itt ezt nem tudom, bár de ki tudom, akkor nem akkora nagy probléma, és úgy tűnik, hogy ez a terület még a miénk. Ezen túl már nem tudok semmit sem kijelölni, de itt még igen. Ide berakom a dzsumbujba a vadászházat, és akkor innentől kezdve tudnak itt is majd ennivalót termelni. És az ennivalóra szükségünk is lesz, mert egyre többen vagyunk. Most már végre fölépült az adószedő, ezzel nyertünk 5 labor influence-et, és meg tudjuk emelni az adókat, hogy legalább 10 profitunk legyen. Ezt is szerintem itt kell majd megtenni. Itt van taxation, oké, egy picit megtoljuk ezt a dolgot. Igen, hogyha egy picit megtoljuk, akkor 5%-kal kevesebb lesz az elégedettség, viszont 32 pénzt fogunk kapni, és nem is nagyon lehet közte állítani, tehát vagy semmi, vagy 32 pénz, illetve lehet egészen sokáig fölnyomatni, de hát nyilván nem az a cél, hogy megutáltassuk magunkat. Akkor innentől kezdve megemeltük az adókat, ellenőrzöm, hogy ez ténylegesen így is van, és innentől kezdve akkor beindul az adószedés. Egy embernek nincsen munkája, ő jöhet be másik adószedőnek, és itt pedig akkor még kéne nekem egy valaki, aki vadászik. Progression fül helyett a Royal Book, innét egyet ki lehet venni, ide pedig egyet be lehet tenni. Azt nézem egyébként, hogy ki az, akit még ki lehetne venni. Most munkaerő hiányunk van, 4 emberünk hiányzik, de azt szerintem el fog majd jönni, hogy ide jönnek hamarosan. És már megint nincsen elég házunk. Nem baj, most viszont már van területünk.
És úgy látom, hogy az erdős részre nem is lehet behúzni a területet, pontosabban itt nem az erdővel van a baj, hanem hogy ez a terület még nem a miénk. Egészen szépen kezd már alakulni a dolog, így egy órányi játék után. Lehet is készíteni egy ilyen csinos kis fotót. Itt jön még 2 emberke, az egyiket tuti, hogy a vadászokhoz fogom berakni. 2, egy vadász, meg egy favágó. 4 a fenntartásunk, na most elvileg, most már be kéne, hogy szedjék az adót, mert hogyha 4 a fenntartásunk, csak ezt nem tudom, hogy összesen ez mennyit fog jelenteni. Nem is értem, mert azt mondja, hogy emelje meg az adókat, és megemeltem az adókat, tehát a nulláról megemeltük, de akkor próbálkozzunk még valami mással. Picit még jobban megemelem. Aha, itt van, most már sikerült az Increase Taxation, és csak így hajlandó elfogadni a kis piszok, és hogyha így 10-et begyűjtünk, akkor lesz jó. Csak ezáltal, hát a boldogság az kevesebb, de nem olyan vészes, mert 6%-ot von le, és azzal sokkal többet veszítünk például, hogy nincsen feldolgozott élelmiszer. De hamarosan ez is lesz, viszont akkor ezt a feldolgozott élelmiszert tényleg valahol értékesíteni is kéne, ez az, amit elfelejtettem. Itt a Village Marketnél akkor megpróbálhatjuk ezt a Market Style-t, vagyis a Food Stall-t, ezt megépítjük. Ide pedig, hogyha akarnék, akkor lehet például ilyen kis dekorációt tenni, miért ne akarjuk, és akkor innentől kezdve akár halat is lehetne értékesíteni, de nekem nem hal kéne, hanem hús, amiből már van 10. Jó, kell egy ember, honnét vegyek ki, mondjuk kiveszek a minerök közül, és akkor itt pedig beízítjuk a húsit. És innentől kezdve, hogyha legalább egy különbözőt sikerült termelni, akkor már lehet a hússal is mit kezdeni. Megemeltem az adókat, és még mindig -3 a büdzsé. Mondjuk ettől olyan nagyon nem fogom összesírni magamat, mert úgyis jön majd plusz pénz. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Itt mi a helyzet? Távoli vadászházban. Ő raw food, tehát még nem refined food, ami azt jelenti, hogy akkor még őt tovább kéne földolgozni. Hol van itt a mészárszék? Food Production, Hunters, hát itt van Butchery. Tehát ezt kéne itt földolgozni nekünk, mondjuk ide még pont elfér. Mi kell ehhez? 3 szerszám, 10 deszka és 10 kő. A 10 deszka és a 10 kő az megvan, a 3 szerszám az nem. Viszont most már sikerült egyensúlyba hozni a költségvetést, na legalább ennyi, amit sikerült megtenni. Szerszámokból pedig kéne importálni, de nagyon gyorsan, mert abból kevés van. Szerszám, vegyünk addig, amíg a 15-öt elérjük, tehát az import van beállítva, legyen 25, jó? Mert az akkor nekünk jobb. Mennyibe kerül egy szerszám? 6 pénz. Hát nem túl jó, de azért szerintem ki fogjuk tudni gazdálkodni. Ezt most föl lehet építeni. 3 darab szerszámot még erre tudnak áldozni, és akkor innentől kezdve ez is működni fog. Bonyolodik a helyzet. De mindenkit beizzítunk. 45% csak a boldogság.
Többek között az adók miatt is, illetve azért, mert hogy csak a raw foodhoz, tehát a nyers ételhez férnek hozzá. Hát itt ahol tudtok vadászatok, de körülbelül ennyit tudnak az ügy érdekében tenni, viszont hogyha most már jobb a pénzünk, akkor majd tovább lehet terjeszkedni, és itt még egyébként bőven van hely, és a service-szel van nekik problémájuk. Szerintem az, hogy nincsen ilyen templom. Na, ez a templom is egy érdekes dolog, mert hogy ez is több részből áll. Miért is ne? Kell hozzá legalább egy szoba, vagy egy helyiség, egy harangláb, harangtorony, illetve valami, amihez hozzá egy ilyen belső hozzáférés, interiőr, na mondjuk így, ez egyszer, ez megvan. Akkor jöhet egy harangláb, a haranglábból akár a kisebbet, akár a nagyobbat is lehet építeni, melyik néznek jobban. Nekem egyébként ez a kisebb, ez jobban tetszik, ilyen kecsesebb. És még egy ilyen hozzáférés, interior access. Ja, és az fogja jelenteni a kaput, ez az interior access, és akkor így lesz teljes a mi haranglábunk, illetve a templomunk. Mehet is a dolog. A szerszámból viszont már csak 5-ünk van, viszont most jön a kereskedő. Előbb-utóbb az is ide fog érni. Jött még új emberke, hogy ne jött volna, ez tök jó. Akkor ezeket itt rögtön így közvetlen be is tudjuk izzítani. Innentől kezdve változatosabb lesz majd a élelmiszer kínálat. Fú, már egészen jó kezd kialakulni ez a kis falvacska. Na nézzük, eladhatunk fát az öregeknek, az ősöknek. 100 darab fánk van, ha 50-et eladunk, 75 aranyat kapunk, vagy lehet az, hogy 50% esély, hogy semmit nem adunk neki, de akkor 50% az esély, hogy veszítünk 5 ilyen influence pontot, vagy nem érdekel minket a dolog. Van bőven fa rönkünk, úgyhogy akkor menjen a dolog. Rányomok, és már is 75 arannyal többünk van. Ez jó, mert bár van pénzünk, de lehet, hogy nem ártana ezeket az adókat egy kicsit visszavenni. Hogy ne legyenek annyira boldogtalanok. Viszont most, hogy fölépül a templom, így már jobb lesz majd a boldogsága az emberkéknek. Sokkal jobban tudnak majd érvényesülni ezek a dolgok. Tényleg olyan, annak ellenére, hogy rajzfilmszerű, olyan jól néz ki az egész játék, és tényleg ez, hogy ilyen változatos terepen van, nekem kifejezetten tetszik. Kifejezetten bejövős dolog. Na most már csak egy papot kéne valahol szerezni. Most ez vicces, hogyha bárhonnét is tudunk szerezni, kiből csináljuk papot? Mondjuk az egyik favágóból csinálok papot, de lehet, hogy ezt már nem mindenkiből lehet, várjunk csak. Ezt nem mindenkiből lehet. Hú, sőt, egyikből sem lehet. Vicces, hát ha jön egy pap, akkor vagy valaki, aki alkalmas lesz arra, hogy az igét hirdesse. Ez azért lenne fontos, mert akkor nagyobb lenne a boldogság. És a boldogság csak azért növekszik, mert hogy az alacsonyabb adók miatt már kevesebb veszteséget szenvedünk el ebben a tekintetben. A szerszámunk meg nagyon kifogyott. Valamit csináljunk. Csókolom, valamit nagyon csináljunk, mert most nincsen egy darab szerszámunk se. Akkor mi kéne ehhez, hogy legyen papunk? Mert megvan a templom, csak nem tudok hozzárendelni emberkét, mert valószínűleg, hogy vagy nem tudnak olvasni, vagy nem tudnak igét hirdetni, nem elég képzettek hozzá. Termeljünk szerszámot, most az lenne a fontos, mert abból már gyakorlatilag nincsen. Nos, azt mondja, hogy jaj, a szokásos, tehát van a vasérc. A vasércet kell földolgozni vassá, amihez nem csak vasérc kell, hanem
szén is, és hogyha a szenet és a vasércet földolgoztuk vassá, akkor azt tudjuk tovább földolgozni még szén hozzáadásával, szerszámmá. Hát akkor ez nem egy egyszerű történet. Nézzük meg, hát ha tudunk egy új kereskedő utat nyitni. Közben itt még jött 2 emberke, ezeket viszont be kéne rakni valahova, annak ellenére, hogy nem tudom őket pappá kinevezni, amit nagyon bánok. Igen, mert ide már az úgynevezett commoner kéne. Mi lenne, hogyha egyet tax collectort levennék, és akkor talán igen, akkor pontosan ez, tehát a citizen, ez nagy valószínűséggel, ez magasabb fokozatú, mint a commoner, és akkor ide ezeket be lehet izzítani. Még így is 2 maradnak munkanélkül, annak ellenére, hogy minden föl van töltve, de nem baj, most legalább már van papunk, ami azt jelenti, hogy jelentősen meg fog növekedni az emberek boldogsága, ennek örömére, bang bang, meg lehet kongatni a harangot. Ezt egyébként lehet változtatni, hogy naponta, havonta, hetente, vagy soha nem kongatjuk meg, és úgy tűnik, hogy most csak a light közül lehet választani, viszont azt ki lehet választani, hogy miben szóljon, tehát hát gondolom ez most nem tudom, hogy dur vagy mol, de az egyháznál az általában inkább a mol szokott lenni. Most ezt meg nem mondom, hogy dur vagy molt hallottunk, mennyi késleltetés legyen, hányszor szóljon a harang, illetve milyen tempóval, akár nagyon föl is lehet gyorsítani. Kicsit gyorsítsuk föl. De ez igazából csak ilyen apróság ebben a játékban, tehát semmi extra, viszont jól esik, hogy ilyesmire is figyeltek. 2 darab munkanélkülénk van, próbáljunk meg egy új kereskedő utat nyitni. Ó, ez nagyon jó, hát ők nem adnak el szerszámot, de őt meg tudjuk nyitni, mert ehhez labor influence kell. Viszont el tudnak adni nekünk szenet, és akkor azzal már is beljebb vagyunk, mint hogyha nem lenne ez a kereskedő út, mert akkor a szenet azt nem nekünk kell kitermelni. Jó, most ezt a szerszám problémát, ezt mindenképpen orvosolni kell. Jó, az iron mining az rendben van, akkor most jönne ez az iron smelter, amit meg kéne nekünk építeni, és utána pedig meg kéne építeni a blacksmith-t is. A szenet pedig akkor importáljuk. Na nézzük, próbáljuk meg Northbury-vel fejleszteni a kereskedelmi kapcsolatokat, próbáljuk meg. Ezt pedig próbáljuk meg akkor így, mi ez a Splendor for Labor's Estate or more. Na ez majd még ki fog derülni, hogy micsoda az estate. Itt van ez a Labor Spandler. Aha, értem, vagy kezdem érteni. Ez szerintem attól fog függeni, hogy a Great Hall mennyire van felszerelve. Minél jobban föl van szerelve, annál jobban kapjuk ezeket az influence pontokat. 76% a boldogságunk, 1 munkanélkülünk van. No, akkor következő a kérdésem. Miért nem történik meg az importálása ezeknek a termékeknek? Lehet, hogy azért nem, mert hogy nem tudják hova berakodni? Kérdőjel. Igen. Azért nem tudják. Azért nem történt meg eddig az importálása, mert nem tudták hova berakodni, így akkor most már ez megvan. Most ezt a Bellifot kéne kifejleszteni, te jóisten, most már ennyi minden van itt, jó. A Bellifot azt viszonylag egyszerűen ki lehetne fejleszteni, hogyha meg lenne ez a 25 Spandler, tehát akkor ez a 2 egybe fog függeni. Jó. Akkor először is az legyen, hogy megpróbáljuk minél gyorsabban beszerezni a szerszámokat. Most már elvileg ennek mennie kell. Mi az, amiből föl vagyunk töltve? Hát például kőből. A követ, abból el is tudnánk adni.
És akkor a pénzünket is lehetne egy kicsit följebb tornászni, kőből. Senki nem akarja a követ megvenni. Ez nem jó. Mi a helyzet a husival? Husi az már van, csak még nem adjuk el. De ezt is meg lehet oldani. Elvileg pedig itt van, hogy meat, és itt vár minket a rengeteg meat. Csak nem tudják hova behordani. Oké, granary. És akkor így meat innentől kezdve be fogják tudni hordani. Most már csak arra várunk, hogy megjöjjön a kereskedő, és hordja be nekünk a szerszámot. Mert anélkül nem fogunk tudni semmit sem csinálni, ha nincsen szerszám. Ez a nagyon rossz hírem. Közben akkor menjünk rá erre a kenyérre is, hogy hogyan lehetne ezt. Itt van, igen. Ez a farming, és akkor a szokásos módon farmból malomból pedig valamilyen sütöde, igen, ez rögtön mind a hármat is kioldotta. Csak nyilván ezzel pedig az lesz a baj, hogy ehhez is szerszám kell. Ha persze, méghozzá 4 darab. Nagyon sokan vannak munkanélkül. Ezt itt ki lehet fejleszteni. Igazából mondjuk egyébként, hogyha a szerszámok bejönnek, akkor nem kell nekünk ezzel foglalkozni. Csak jönnének már be azok a tetves szerszámok. Hahóka. Hol van a kereskedő? Látunk-e valahol kereskedőt? Ez meg itten henyél. 6-an vannak munkanélkül. Ezeket muszáj lesz valahogy elfoglalkoztatni. Ha 50-et fizetek, akkor ki lehet oldani egy ilyen ediktumot, vagyis rendeletet. A rendeletek azok itt találhatóak. Ediktum. Szerződéses bérek 50%-kal csökkenti minden ilyen kötelezettségnek a költségét, illetve a idejét is. Ó, ez viszont jó lesz, mert most úgyis szerszámhiányban vagyunk. Hol van az a kereskedő? Ez lesz az. Nem, ez a Norbury kereskedő. Buy from them, sell to them. Ez akkor nem jó. Nekünk olyan kéne, aki elad szerszámot, de lehet, hogy aztán... Jó, oda viszi. Oké. Jó, most akkor van újra szerszámunk. Jaj, de nagyon jó. Oké. Akkor ezzel meg vagyunk. Akkor ez megvan. Most baromira lement a pénzünk, tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy ez azonnali adóemelést fog eredményezni. Így pontosan. Mert most nagyon gatya a pénzünk, igen, ezt már meg is csináltam, hahóka. De akkor még egyszer megcsinálom. És akkor így el is fogadta. És a Manor House-t pedig akkor be fogjuk izzítani. Ezt is sikerült. Ide akkor kéne még építeni egy kiegészítő épületet, hogy nagyobb legyen az influence, amit kapunk vele. Például lehet mondjuk ilyen kémény, de ez talán nem annyira fontos. Ez nekünk, igen, ez a csillagszerű, ez az, ami fontos. Tehát 3-at lehet a passzázsral, hogyha építünk ide hozzá egy ilyet, akkor azzal is, ez istáló, ez egy fedett istáló, azzal 3-at nyerünk, akkor az 14. Akkor lehet ilyen kis kerítést is, nem annyira szép, de végül is nem olyan rossz. Akkor itt az istálót azt le lehet így határolni, akkor ez már 16, és akkor nézzük a többit, amit még esetleg lehet. Dekorációk nem adnak ilyen jellegű pontokat, és még ez a passzázs adna, az 19, de akkor lehet, hogy ez a woodshed, ez 17, elég lassan fognak ezek a pontok összejönni. Oké, szélkakas, 20, passzázs, 23, és legyen még egy passzázs.
igazából lehet még egy passzázs. És akkor így meg lesz a 25, és viszont ezzel a munkanélküliséggel valamit kezdeni kell, mert ez egyre kevésbé tetszik nekem így. Sokan vannak, most már az a probléma, egy adószedőt még be tudunk izzítani, és akkor kezdjünk el kaját termelni. Különösképpen, basszus kulcs, azért, mert hogy bogyóból nagyon-nagyon kevés van. Jó, akkor tehát farm. Első kör. Hol van még olyan hely, ahol tudnánk bogyót termelni, illetve föl lehet-e szerelni ezt a bogyóst valamivel? Szépen megint elszaladt mellettem a játék. Jöjjön a farm. 4 szerszám és 20 darab deszka. Ezek mind megvannak. Utána ezt a 3-at beizzítjuk. Most 71% a boldogság. Van-e valaki olyan esetleg, aki munkanélkül van? Itt jön egy trader. Ettől lehet, hogy kaját kéne rendelni, venni. Ja, de nem tudunk, mert nincsen pénzünk se. De nagyon jó. Annyira. Tovább is ment. Jó, ez megvan. Kicsit gyorsabban kéne begyűjteni ezeket a pénzeket. Ezt is ugyanúgy meg tudjuk húzni, és jöhetnek ide be az emberkék. Most már akkor csak 4-en vannak munkanélkül. A következő a malom. Ezt egy picit elfordítom. Csak 50 arany. Akkor ez még egyelőre nem fog menni. Nem fog sikerálni. Igen, itt van. Igen. Ez jó lesz. 138 pénz, az kelleni fog, nem érdekel, hogy nem lesztek olyan nagyon boldogok tőle, viszont malomra meg kajára szükségünk van. Pont. És a halat is jó lenne most már értékesíteni szerintem. Ha már van, akkor toljuk ki. Ez is mindjárt meg lesz, a plank az meg amúgy is megvan, és akkor még nekem a sütöde kéne. A pékség, tök mindegy, tulajdonképpen ide még elfér. És 5 nap múlva egyébként megint meg lehetne őket sarcolni, csak hát nem nagyon örültek neki, 26%-kal esett emiatt a népszerűségünk. Nincsen hozzáférés a rusztikus ételekhez, de van, majd legalábbis mindjárt lesz. És kaptuk egy olyan tanácsot, hogy leszünk szívesek megállítani a falusiaknak a sarcolását. Hát nem jó kedvemből csinálom, gondolhatjátok. Ja igen, azért veszítettünk ennyit, mert hogy 25 szerszámot szereztünk be, és az bizony pénzbe került. Mindig 6 munkanélkülünk van, ide viszont most elég sokat be lehet szerencsére tenni. Ezt nem is így fogom, hanem így. Sokkal gyorsabb. És ide még egy, és most akkor nincs is munkanélkülünk. És itt pedig te akkor áruljál halat, légy szíves. Ide pedig majd még föl lehet szerelni egy-két dolgot. Például mondjuk ilyet is. Ez is növelni fogja ezt a labor spendlert. És akkor elvileg ez is sikerült már. A 100 havi profitot kéne elérnünk. És akkor jók vagyunk, ha 100 havi profitot elérjük. 50 darab kenyeret kéne termelnünk. Ja igen, még arra várunk, hogy itt megfelelő mennyiségű gabona legyen. Egyre újabb dolgok teljesülnek, ez alapvetően jó, csak az a baj, hogy most pénzt is levontak nekünk. De nem baj, majd is meg lehet sarcolni ezeket. Csak egy picit töltődjön föl a népszerűségünk. És akkor erre várunk még, ez fölépül, a sütöde, és akkor minden körbe lesz. Nagyon sokat el fog venni sajnos ez a szerszám import, úgyhogy valahogy majd ezt is meg kell oldani. 2 munkanélküli, de őket mindjárt be fogjuk izzítani. Ja, te meg itt megteltél, mint a déli busz.
Nem tudjuk valakinek ezt a vasat eladni? Hát ha már szerszámot nem termelünk, legalább a vasat adjuk el valahogy. Vasat pedig tudunk szerintem eladni. Hát ez ugye csak vasért, és nem tudjuk eladni. Fenelje meg. Pedig ez jó lett volna. Ki az, aki vasércre vágyik? Van egyáltalán olyan, és nincsen. Ők csak ugye ehhez az kéne, hogy minőségibb kaját termeljünk. Na megjött ez a követ bácsi. Követ bácsi. Azt mondja, hogy ha fejlesztjük a piacunkat, akkor 5 influence ponttal gazdagodunk. Hát most a pénz az jobban jött volna, hogy őszinte legyek. Az abszolút jobban jött volna, de fejlesztjük akkor a piacot. Ezzel már nem múlik semmi. Például mondjuk olyannal, ami nem vesz igénybe szövetet, és lehetőleg szerszámot se, de szerszámot minden igénybe vesz. Például mondjuk ilyen kis táblácskával ez mehet. Szépen a halat is kidobják, viszont combból elég sok van. Bogyóból nincsen szinte semmi. Valószínűleg azért, mert már leírtották. De pedig elvileg nem szabadna, mert itt még van. Csak valószínűleg, hogy nem tudják elég gyorsan begyűjteni. Na, hol a bogyósunk? Lehet, hogy túlságosan messze is van. Itt van a Gathering hát. Lehet-e őt fejleszteni? Nem, viszont tudja, hogy ki lehet valamit találni, ami segíthet ebben. Goods Market, nem. Igen, ez jó lesz, mert így tudjuk majd ezt a Ballifot kioldani. Most 62% a népszerűségünk, úgyhogy lassan lehet, hogy megint lehet egy ilyen Levimandite-ot tolni. Oké. Sikerült, pénzt is szereztünk most már. Sikerült felfejleszteni a piacot is, és még ezeket a mutatószámokat kéne majd megvalósítani. Ezek meg itt mind megteltek, viszont nincsen egy munkanélkülünk se, az legalább valami. A következő akkor egy ilyen Bellif Office-t építeni, de megint nem engedte meg. Ez milyen egyébként? Megint hiába konvertáltam át ezt a dolgot, nem ment, akkor megint építeni kell még egyet. Ez nem feltétlenül van jól megoldva, mindegy. Még egy Manor House-t. Igen, az már akkor a Bellif Office lesz. Megint kell egy szoba, egy ajtó, illetve egy valamilyen kis védelmet biztosítani. Az azt hiszem, hogy talán a torony lesz. Manor megvan. Ajtó. És tulajdonképpen meg is van minden, akkor így tök jó. Mehet. Bellif Office. A malom már elkezdte őrölni a gabonát, és amint liszt lesz belőle, már mehet is ide. Szerintem akkor én már ennyit akartam mutatni a Foundationből. A jövő héten folytatjuk, kibővítjük tovább ezt a jó kis falut, vagy várost. Mindenkinek kellemes napot kívánok, találkozunk a következő videóban, és hogyha tetszett, akkor ne felejtkezzetek el feliratkozni a csatornára. Sziasztok!